Ezt a finomságot illik leüblíteni valamivel, ez pedig egy jópofa magyar sör lesz, vagy egy jópofa sörös beszélgetés Szollát Tiborral, a Bocskai Freedom ügyvezetőjével. Jó estét kívánok! Viccesen mondtam, hogy eddig gyakorlatilag mint csendes társ nem akartam felfedni a nevem és az inkognitóm, de hát sajnos nincs semmi közöm ehhez a magyar sörfőzdéhez, ami ugye egy családi vállalkozás tulajdonképpen. Ha jól tudom, önök azért nem ma kezdték a pályafutást, legalábbis ami a biogazdálkodást illeti, több évtizedes tapasztalatuk van ezen a területen. Hogy kezdtek éppen a sörfőzéshez? Nagyjából 20 éve foglalkoznak ökológiai gazdálkodással, nyilván növénytermesztés, állattenyésztés már kezdetektől. Az utóbbi időben agyonálláson elkezdtünk azon gondolkodni, hogy hogyan lehetne minél jobb minőségű, minél több helyi alapanyagot tartalmazó élelmiszer és egyáltalán termékcsaládot kialakítani. És amikor ezekkel a kitelepülésekkel megjelenünk, akkor mindig fölmerült egy mindig aktuális kérdés, hogy valami ital van-e hozzá, ami helyi. És itt az Alföldön azért borban nehéz, Tokaj hegy aljával itt ide, ugye mi hozzánk oda látszik, hogy hegy alja, az a nehéz egyáltalán gondolkodni borban, emellett a nagy érték mellett. Pálinkával most mindenki, és elég sokan foglalkoznak, és akkor az merült föl, hogy talán a sör lehetne egy ilyen lehetőség. Egyrésztről maga a kihívás volt érdekes, hogy hogyan lehet sört készíteni, és én azt gondolom, hogy talán a legmerészebb állam az az, hogy saját biogabonából saját biosört készíteni. És ráadásul a sörkészítés az minden nap egy lehetőség. Mondjuk a borhoz képest, ahol egy évjárat egy lehetőség. Tehát így minden nap lehet sört. A sörnél az minden nap egy lehetőség, és annyi variációs lehetőség van, hogy kimeríthetetlen a határ. Ugye hát gyakorlatilag ez egy szakma volt a magyar nyelvben, ott vannak a serfőzők, akik valószínűleg ugye sörfőzők voltak egykoron. Vannak még olyan sörfőzők, akik ilyen régi tradicionális nagymesterei ennek a szakmának? Sőt, egészen az volt a neve, egy nagyon sernevelléknek hívták a sörfőzdéket, nagyon szép magyarosan. Én azt gondolom, hogy a világ mindig boros nemzetnek tartott bennünket, mi is magunkat azt gondolom nagyon hossz ideig. Ha a történelme visszanézünk, akkor a filoxéria vész, az a 19. század végén a szőlő ültetvények kétharmada elpusztult, és nyilván az embereknek valamit inni kellett, mert hát valami a... Erre a nagy traumára kellett valamit inni. A derült és a bút azt azért valahogy azt kellett oldani, és akkor elkezdett. És ráadásul ugye ez párosult az ipari forradalommal, hűtés, mindenféle gépezetek jelentek meg. Gyakorlatilag a sörfőzés, a sörtechnológia nagyon jelentőset ugrott, illetve lényegesen olcsóbbá vált a sör készítése, mint korábban, és lényegesen nagyobb méretekben lehetett ezt tenni. És gyakorlatilag itt volt egy nagy váltás. És én azt gondolom, hogy ez a 19. század vége, 20. század eleje az, amikortól lendületesen nő. Azt hiszem, hogy ha jól emlékszem az adatokra, 10 év alatt meg háromszorozódott a magyar sörtermelés. Ugye ebben Kőbánya egy jelentős szerepet játszott, nagyon jó adottságokkal, nagyon jó víz a Duna mentén, hatalmas pincék, ahol a jó minőségű magyar árpából lehetett jó minőségű magyar malátát készíteni, és jött hozzá bajor tudás, és tulajdonképpen Budapest egy kicsit a sörfővárosává is vált, és aztán most itt vagyunk, amikor a nagy ipari sörvilágát éljük, amikor nagyon egyszerű és nagyon olcsón lehet, aránylag olcsón lehet ipari sörhöz jutni, és elindul egy sörforradalom, amikor meg az emberek elkezdenek valami újat keresni, és az újban a régit találják meg, vagyis hogy a kézműves, a minőségi sörben azért az megvan a technológiai tudás, vissza kell térni azokhoz a fogásokhoz, azokhoz a folyamatokhoz, ami korábban jellemezte a sör készítést. Hát ugye ez a forradalom, ez benne van a cég nevében is, gondolom, hogy innen a Bocskai Freedom elnevezés. Kezemben Lusztus Imre a Jó Magyar Sör című könyve, és egy pár fotót megpróbálok megmutatni a nézőknek, annál is inkább, hiszen az önök vállalkozása is benne van, és gyönyörű képekkel illusztrálták tulajdonképpen az itt folyó munkát, a termelést. Úgy tudom, hogy 8 féle sörrel kezdtek el kísérletezni 2 évvel ezelőtt. Mik a legkeresettebb, vagy a legtöbb ízlelő bimbónak tetsző sörök mostanában, illetve hát mennyire férfias dolog sört fogyasztani? Mennyire férfias, ezt nem tudom. Azt tudom, hogy mindenki issza a jó sört, szerintem. Nyári időszakban azért, amikor
egy jó esti beszélgetéshez előveszünk egy finom jó sört, az azért az megfizethetetlen. Én magam részéről, amikor most úgy kell visszaemlékezni, hogy 8 sört kezdtünk el készíteni, akkor azt gondolom, hogy talán egy picit túlzásba is vittük, hiszen 8 fajta sört nagyon nehéz jól csinálni. És most, hogyha újra kezdhetném, akkor azt gondolom, hogy pár megfelezném ezt a sör típust. Nyilván alapvetően azt gondolom, hogy mi magyar emberek a láger típusú világos fehér söröket, alsó helyeztésű söröket isszuk és ittuk korábban is. Most megjelent egy olyan generáció, aki már próbál mindenféle ízt kipróbálni, és néha átesünk a ló túloldalára, most mindenki ezeket az extremitásokat próbálja a sörbe megtalálni. Én hozzáteszem, hogy vannak cseh barátaink, akikkel néha így leülünk és beszélgetünk, és épp pontosan egy olyan sör, ami egy ilyen vanília bourbon jellegű sör, megkóstolta, és azt mondta, hogy nagyon jó, és kávénak igazán jó, de azért a csehek azok lágert fogyasztanak, de abból aztán végtelen mennyiséget. Igen, hát hihetetlen mennyiségű, és nagyon sokféle minőség van valóban a piacon. Ugye nagyon sokat számít a marketing is, mert sokszor a szép üveg, a különleges fantázia név az, amiért esetleg sokszorosát is képesek kiadni az emberek, akár ajándékba adják. Tehát gondolom, hogy tényleg fontos az, hogy meg tudjanak mutatkozni, hogy az emberek meg tudják kóstolni a söröket. És elsődlegesen azért mégis valamennyire az évszakhoz kötődik, hiszen főleg nyáron szeretnek az emberek sört fogyasztani, vagy azért van ebben perspektíva? Tehát télen is ugyanolyan kedvel fogyaszthatják az emberek, vagy oda tehetjük egy téli asztalra is ezeket a finom söröket? Azt gondolom, a sörben is vannak szezonális sörök. Egészen más söröket készítünk mi is így karácsony tájéken, de valóban a sörfogyasztás nagy időszak az a nyár és a fesztiválok. Azt gondolom, hogy a sörfogyasztásunk jelentős része ezt az időszakot jellemzi. És én azt gondolom, hogy a mostani generáció pedig kellő nyitottsággal nyúl a sörök iránt, és én annak meg nagyon örülök, hogy az utóbbi időben azért nagyon sok jó kézműves sör jelent meg a piacon. Ezek jellemzően drágábbak egyébként, mint a konvencionális sörök, de én azt gondolom, hogy nem is lehet és nem is szabad versenyezni ezekkel a nagyüzemi sörökkel. Már csak egy kérdés, ugye gyakran látunk különböző ilyen falusi fesztiválokon, vásárokban ilyen feliratot, hogy kézműves sör, és akkor egy ilyen sörcsapolóban van az a sör benne. Hát nem mindig biztos az ember az eredetében. Van erre valamiféle titok, szabály, ötlet, hogy hogyan tudjuk ellenőrizni, hogy tényleg valóban azt a minőséget fizetjük-e meg, amire vágyunk? Szerintem a sör az egy nagyon szubjektív ital. Oda kell menni, meg kell kóstolni, és ha ízlik, akkor sokat kell belőle fogyasztani. Hát köszönöm szépen!